Hello, sziasztok! Unboxing, és leraktam a kamerát, hogy ne szédüljetek be. Ha a kezemben van, hát akkor az tényleg. Én megnéztem most egy 55 szolos téve, jó, hogy írjátok, hogy tengeri betegek lesztek. Ez még a szolidabb kifejezés, jogos. Megjött a mikroszkóp. Ami egy Andonstar 209, ami szerintem a best buy. Ugye mi van a dobozba? Van nekik egy leírásuk. De hát ezeket az adatokat az Andonstar oldalán el tudod olvasni, hogy a tartozéklista. Ehhez van egy hosszabb objektív, meg egy rövidebb, szóval nagyobb látom, meg egy kisebb. Az alaplapon ennek nem tudom mi értelme a leszorítónak. Én ugye nem csak így fogom használni, hanem pont kifordítva is. Ezt az egyik videóban nem értettétek, itt a bevezetékelés, ide jön a microSD kártya. Ugye mutatja, hogy van hozzá LS objektív. És a munkatávolsága elég nagy. Tud rögzíteni is. Na de ezek lényegtelen dolgok. Nézzük inkább azt, ami van benne. Mi van a dobozba? Itt van a jó kis mikroszkópunk. Reméljük egybe jött. Ugye az alsó objektív van általában felszerelve rá, úgy fér el. Nem zörög. Egybe van, úgy néz ki. Ez egy sorja volt, azt hittem el van repedve. Ugye ide jön be a microSD kártya, amire tud írni. Ide a tápja. Aztán jó szakát. A 210-es az annyival sokkal butább, annak itt vannak ledek, mert ugye annak fix az objektívje, nem így van megoldva, azon nem tudsz cserélni, ezen nincs rajta ez a ház, hanem csak ez a fókuszgyűrés fixen egy ilyen, szerintem egy alsó objektívvel így kész, és nem tud cserélni. Viszont a 209-es az jóval komolyabb, ahhoz van egy LS objektív, ami nagyon hasznos, hogyha alá akarsz férni egy hőlékfúvó, vagy messzebbről akarsz dolgozni, nem egy centiről, szóval alá akarsz férni pákával, vagy bármivel, akkor itt az LS objektív, ami 9 centi és 30 centi közötti távolságról hajlandó működni. Be lehettem így is. Ez pedig az ás, az 12 mm-től 32 centig, szóval 1 centiről 32 centig. De ennek a nagyítása ilyen közelről nagy, hogy ilyen közel még nem tudsz rajt forrasztani, érted? Mert tudsz, ha tudod használni így, de akkor meg nincs nagyítása. Ezért van az LS, ami 30 centiről is nagyít. Ezért jó a 209-es. De mi van még a dobozban? Rakjuk össze. Itt vannak ezek a leszorító csipeszek, csavarok, hát ezt nem fogjuk használni, ez nekem teljesen fölösleges. Én nem így használom a mikroszkópot. Itt a stand. Ugye ez az újítás a 208-ashoz képest főleg, csak példának mondtam, hogy hosszabb, 32 centis a stand, és az a jó, hogy betekered, és így is föltelted, meg így is. Na de azt mindjárt mutatom, ha már elő van a talpa. Így van egyébként a dobozban, a vezetékkel mindennel. Ez kell még nekünk. Erről a és ennyi az össz. A 210-eshez van távirányító, chilli-villi, digitális zoom, nem mondjuk, hogy abban is van. Szóval használhatatlan dolgokkal tették tele a 210-est, amik igazából a munkához nem jó, viszont chilli-villibb az biztos. Viszont nincsen hozzá még egy objektív, úgyhogy nem tudod úgy használni, ahogy most majd mindjárt mutatom. Na azért mondtam, hogy azért jó ez a talp, meg ez, mert föl tudod rakni nem csak így majd, hogy a talpra néz rá, hanem így is. És ezt nem értették egyesek, de most rakjuk össze. Miért beletekered, csak vigyázz vele óvatosan, hogy ne csesz szét a menetet, beletekered, és nem ide fogod beállítani a mikroszkópot, hanem pont ide. És ez miért jó nekünk? Azért jó nekünk, kiveszed ezt a két csavart, ez miben van a képbe? Na, teljesen nem kell kivenni. Csak hogy beengedje a mikroszkópot. Ahhoz, hogy fölrakd, ahhoz ki kell venni az objektívet, ha kiveszed a tartót, ezt a két csavart. Ugye az ne est ki az objektívet, nem tesz jót az ilyen fotós eszközöknek. És így tudod belerakni. És akkor most ide dolgozik a mikroszkóp, meghúzod ezzel a két csavarra, op, nem úgy, hanem így. Ide kell neki rá stimmelni. Megszorítod. És akkor ide dolgozol. Ide.
És azt nem értették, hogy akkor most miért fér alá, mert hogyha ide dolgoznál úgy, ahogy ők tervezték, akkor egy ekkora nyákot tudsz alátenni, vagy egy nagyobbat, de csak itt a nyáknak az első 10 centién tudsz dolgozni. De így egy akkora nyákot képzelj el, mint az asztal, túlzok, de mondjuk egy tévé alaplapot, egy ekkorát, amit nem tudsz alátenni, és a közepén kell dolgozni. Ide leteszed az alaplap, azt a nyákot, itt lent van, és a nyákra így, ahogy van, rárakod. Így nem tudom, érthető-e, és akkor ezen a ponton dolgozol. Ott van dolgod, oda rakod, itt, akkor ide, ide, oda, oda. Szóval rárakod a nyákra, és akkor tudsz vele fejen állva, szóval egy nagyobb nyákon is dolgozni bárhol. Nézzük meg ezt az alsó objektívet. Mi a különbség nagyításban, mindjárt összerakjuk. Ez a nem mindegy. Hát most csak azért is picike nyákat tudok behozni így hirtelen. Úgyhogy visszafordítom normál helyzetbe. Remélem értettétek, hogy én hogyan fogom majd használni ezt. Ide fordítod, és akkor ezzel a gyűrűvel tudod lehúzni. Így. Frankó. Ezt egyébként tudod állítgatni szögbe, csak meg kéne lazítani ezt a kellett 13-as kulcs, és akkor tudod szögbe állítani, ez most nagyon előre dől. Így ne, mert széttöröd. Akkor már hoztam nyákot is. Jó, mondtam, hogy ez 13-as. A liftig nem az, lehet, hogy 10-es, az meg pont nincs itt nálam. 12-es, hát ez szivattyú. Hozok 12-est. Hát Kína, te kész vagy, 12-es, ez hogy jutott eszedbe? Ekkora hülyeséget. Rajtam nem fogtok ki. Csak találjam meg a 12-es fejet. Az ott mi? Ez itt 12-es hosszított. Plincsó. Kicsit agyon húzták. Ráállítod úgy, hogy tudjad állítgatni utána. Hát ez most az. Mikroszkópot megtartja, de tudsz rajta állítani. Vagy ha fixel használod, mert ugye ez néha jó jön, hogy ezt itt állítgatod, hogy ilyen ferdél leszel. Hát így is megtartja, ez így elég, még lazábbra. Így jó. Na de akkor, na. Rakjuk össze. Ugye kétféle, vagy két helyre kell bedugnod ezt a betáp távirányítós valamit. Egyszer az alaplapba, egyszer a felső részbe. Ugye a felső részt mutattam, hogy hol van, és azért akkor se fogom megfogni a kamerán, ha beszédültök. Maradunk fixbe, ez a betáp fele. Ezt pedig bedugod az alaplap hátuljába, hogy ezek a ledek is működjenek. Arra egy egyszemjük majd megtaláljuk valahogy. Hol van? Itt. Jó. Kamerába, vagy a mikroszkópba, vagy tabletbe, vagy nem tudom minek nevezem, abba pedig oda. De két kis cuki lámpa, ami ilyen elkezded letekerni, valami mágnes így visszarántja, nagyon tetszik ez. Ön visszacsavarozó, aj, érted. Ez pedig bármihez, ami 5 volt 2 amper tud, például egy nice power tábba így egy az egybe bedugjuk, ami itt megy. És akkor mindjárt elindul a mikroszkópunk is. Remélhetőleg nem férünk bele. Most már beleférünk. Alsó objektív. Megyünk alá valamit. És ugye a magasság adja a nagyítást, te pedig itt élességet tudsz állítani. Ami nagyon szép. Ez a legkisebb nagyítás, legnagyobb munkatávolságban. Még nem, még ennél még följebb jöhetsz. Ugye nem esik le a mikroszkóp, nem kell félned, mutatom miért. Itt van egy dugó, és nem tudod túltekerni. Nagyon jó megcsinált állványa van, jó, stabil. Egy kicsit ezen, ja de itt van, ezt akartam mondani, ezen még tudsz itt szorítani, hogy ne legyen olyan lötyögős. Nem jó hoztam meg ezt. De mindegy is, nem baj az, ha elfordul néha. Jó. Még egyszer. Egy nagy a munkatávolságunk. Ugye ez most az miatt a szar vezeték miatt nem felvén áll. A távirányítón tudsz fényerőt szabályozni, meg kivel kapcsolni.
le tudod venni a fényerőt. Nagyon jó képminősége van. Most ehhez muszáj fölvennem ott. Egy gyári, megpróbálom megmutatni a gyári. Ugye ez most a kis objektív abból a magasságból, mert ahhoz, hogy itt nagyobb nagyításokat érjél el, ahhoz lejjebb kell menned. Jó, ez így jó dolgozni, meg minden. De valami iszonyat élessége van. Nagyon, nagyon jó minőségű mikroszkóp. Ahhoz, hogy nagyobb nagyítást érje, le kell tekerned. Na és itt jön a képbe az, hogy az AD210-essel így tudsz nagyítást elérni, mert csak ez az objektíved van. Hát így próbálj meg aláférni egy hőlégfúvóval, vagy valamivel. Ez nem használható. Oké, hogy érmegyűjtőknek, meg bogarakat nézni jó, hogyha kell a nagyítás, mindjárt meg lesz az élesség. Szóval így van nagyításod, meg nagy élességed, csak így meg nem férsz alá. Szóval ezzel az objektíven meg tudod nézni a forrasztás minőséget, csak hát nem férsz alá dolgozni, nem tudsz forrasztani. Ezért jó az AD209, látod, szar a forrasztás. Ezért jó ez, mert itt bele tudod tenni a nagy objektívet, és akkor nem kell ekkora távolságot, itt hogyan forrasztasz ott, vagy mit csinálsz ott, hogy ez úgy életszerűtlen. Nagyon jó, hogy nagyítve minden, de így nem tudod használni. Ez nagyon sok gagyi mikroszkópnál így van, és az AD210 majdnem ennyibe kerül, alig van közte, tudom én, 10 000 forint, sőt van olyan store, vagy akárki, aki ugyanannyira akarja adni, mert hogy az sok feature tud. Na mindjárt nagy magasságban megnézzük ezt a nagyítást még egyszer, meg beteszem nektek a nagy objektívet. Ugye munkatávolság. Ez a 470 ohm, meg az 1 kiló. Van bele kettő is, azt nézzétek, hogy mekkora, meg hát ott van az az IC is. Így mutattam telefonnal egyszeresbe, közelről, hogy ez mekkora. Mondtam, egy kétszeres objektíve telefonnál ennyit el lehet érni, de hát itt is a telefont is már 5 centire tartom tőle. Szóval oké, okay, hogy telefonnal tudnám forrasztani talán, de hát ilyen közelről kéne lenni a telefonnak. És a telefon képe, hát itt a telefon egy 10 centire van fölötte 4,4-szeres zoommal. Szerintem nem alkalmas a telefonra, mert ugye sokan mondták, hogy jó az telefonnal is. Hát nem. Így nem tudsz dolgozni. Így pont a kezem fér alá. Így. Ilyen magasan volt a telefon. Nem férsz oda, ha nagyítás kell. Na most akkor nézzük meg, hogy ez milyen elles objektívvel. Látszik? Akkor egy objektív cserét eszközlök. Kitekered a két csavart, itt az ujjaddal fogd az objektívet, ne hújjon ki. És a nagy objektíve nem tudsz egy centire lemenni mindezzel. Tártávolságban nem is kell, nekünk nem érmegyűjtők vagyunk. Viszont nagyot fog nagyítani innét föntről. Ugye ez egy teleobjektív fotószemben. Hát ez a 10, ami rá van írva, hogy 12-320 és 90-300, nekem én fotós is vagyok, hát először azt hittem, hogy utáv nem, ez munkatávolság, szóval ez olyan gagyi megfogalmazás, de hát mindegy. Nem tudjuk, hogy utávot. És akkor most megpróbáljuk az élességet. Megvan innét föntről, ugye, hogy most csak meg kéne találni azt a 471 kilót, és ez ebből a max munkatávolságból van, ahol aláférsz hőléggel. Na ez telefonnal nem éred el soha. És akkor ennek itt van a kis monitorja, minden itt van egybe, ide teszed. Oké, okay, én is szeretnék egy olyat, amit ide hajtok, csak hát akkor kell egy fix hely, ahol le tudod telepíteni a monitorodat, hogy egy ilyen HDMI kimenetű kamerát bekötni. Kicsi a mélységélesség, így az ellenállás teteje éles, így pedig a forrasztás alja. De így azért lehet vele dolgozni, szerintem elég jól. Megint szédütni fogtok, de közelebb viszem. Hogy ez így az elég elfogadható szerintem. Ez egy kijelzőt veszek föl telefonnal. Ráadásul nem egy hatalmas felbontású. Ugye videórögzítést tudná Full HD-ba, ha jól tudom, és nem tudom milyen képet vesz föl, de nincs Full HD ez a kijelző, csak 720p, de hát bőven elég.
De a munkatávolságot nézzétek meg, hogy ez mennyi. Ez elég sok. Simán, ugye lényeges, össze-vissza méregetés helyett, csak te tudjam ide tenni, csak példának okádék. Látod ezt? Látod ezt? Látod ezt? Ugye, amit mutatok, és ha azt eldöntöd, ugye, amit mutattam, ha meglazítod, akkor el tudod dönteni, akkor egyrészt oldalról látod, és akkor függőlegesen fölé férsz, de így is már rögtön tudsz rajta dolgozni. Hát ezt egy 2-10-esre nem tudod megcsinálni. Na, így megint ígérem, nem fogtok beszédülni. Most csak úgy példaként, csak egy durunk pákahegy van benne a pákámba, de most odadugom a pákát alá, hogy mennyire kényelmesen lehetne elférni. Nos, szóval itt vagyok pákával, pákástul. Majd mondjuk egy durunk pákahegy, de látod, hogy itt simán tudsz dolgozni, nem zavar semmi. Nézed ott fönn, és itt nyugodtan tudsz forrázgatni rajt. Érted, mit mondok? Ezt egy 2-10-esen nem tudod megcsinálni, nem férsz alá. Mert jó, jó ez az objektív, ez az ás, amit fixre raktak. Gondolom ez van, csak ott felirat sincs, de az adataiból kiderül, mert ez is körülbelül ezt a nagyítást tudja, amit a 2-10-es, csak a 2-10-es azt az egyet tudja. Az fixen ezzel van összerakva, tippem szerint, és hát az nem használható. Kell az L-es objektív, főleg a munkához, és akkor ezzel is le tudsz menni értelemszerűen közelebb, akkor ez is írtó nagyot nagyít, de ez a legmagasabbra állított rész, ez az, ami használható elektronikai forrasztási célra. Hát iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le semmiről. Ennyi volt ez a videó, ez egy Andonstar AD209 unboxing és bemutató és összerakó és minden volt. Szerintem ez a best buy jelenleg mikroszkópból, hát vettél hozzá egy monitort is rögtön.